Sziasztok és üdvözlök mindenkit! A mai magyar leckénken képzeljetek el egy gyönyörű sétát Budapesten, egyenesen a Dunaparton. Na, pont ezen a sétán keresztül fogunk ma tanulni egy csomó szuper és hasznos dolgot. Készen álltok? Fantasztikus! Akkor vágjunk is bele! Szóval az első kérdésem hozzátok, szeretek sétálni? Most próbáljátok meg tényleg elképzelni. Ott vagytok Budapesten, a Dunaparton, érzitek, ahogy fúj a szél, látjátok, ahogy csillog a víz? Na pont ez a hangulat kell nekünk egy kis magyar nyelvgyakorláshoz. Nézzük is meg, hogyan mesélhetünk el egy ilyen napot magyarul. A mi kis történetünk egy nagyon egyszerű tervvel indul. Valaki gondol valamit. Hallgassátok csak. Ma a barátommal a Dunához megyek. Rendben, ez lesz a kiinduló pontunk. De mit is rejt ez az egyszerű mondat? Na, ezt fogjuk most szépen darabokra szedni. A Dunaparton pedig már ott is van két barát, Anna és Péter. Anna szólal meg először, és ezt mondja. Szia! Sokat gyalogolunk a folyó mellett, igaz? Figyeljetek, mert ebben az egyetlen mondatban már is van két szuperfontos dolog, amit meg kell néznünk. Péter persze egyetért, és rögtön van is egy ötlete. Hallgassátok, mit mond. Igen, nézzük a fehér hajókat a vízen. Ezzel a mondattal rögtön a Dunára tereli a figyelmet. És képzeljétek, itt is van pár nyelvtani finomság, amit érdemes megnéznünk. Annának persze nagyon tetszik a látvány, el is mondja, mi a terve. Gyönyörű fényképet készítek a parlamentről. Na, itt a kérdés. Hogyan mondja el magyarul, hogy miről is készül az a fotó, mindjárt meglátjátok. Péternek már is van egy újabb szuper ötlete. Most egy kérdés jön, figyeljétek a hanglejtést is. Rendben, utána leülünk egy hangulatos teraszra. Itt a mozgás iránya lesz a kulcs, hogy hova is mennek pontosan. És a párbeszéd végére Anna lelkesen rá is vágja. Szuper, egy hideg üdítőt iszunk közösen. Ezzel a terv végleges. Szuper kis párbeszéd volt, ugye? Na de nézzük meg, mit rejtett ez az utolsó mondat. Rendben. Most, hogy végighallgattuk ezt a kis beszélgetést, itt az ideje, hogy igazi detektívek legyünk. Visszamegyünk az elejére, és szépen mondatról mondatra kielemezzük, hogy mit is tanultunk. Az első mondat. Ma a barátommal a Dunához megyek. Nézzük meg a táblázatot. Az első kulcs a barátommal. Látjátok a végét, az a mal pontosan azt jelenti, hogy with, tehát with my friend. A másik pedig a Dunához, ahhoz rag itt az irányt mutatja angolul to. Nagyon fontos, hogy az azt jelenti, hogy megyünk a Duna felé. Nem rajta vagyunk, nem benne, hanem csak oda megyünk. Ugye? Milyen logikus? Jöhet a következő mondat? Anna mondta ezt, sokat gyalogolunk a folyó mellett. Ebben a mondatban a helyszín és az, hogy kik csinálják a dolgot, a legfontosabb. Nézzük is meg. Az első a mellett. Ez egy szuper hasznos kis szó, azt jelenti next to. A folyó mellett. A másik pedig az ige végén, a gyalogolunkban, az unk. Na ez a végződés mindig, de tényleg mindig azt jelenti, hogy mi. Tehát mi gyalogolunk. We walk. Szuper, ugye? Menjünk is tovább. Következik Péter mondata. Nézzük a fehér hajókat a vízen. Ez egy igazi klasszikus példa arra, hogyan jelöli a magyar nyelv azt, hogy a cselekvésünknek van egy tárgya, vagyis hogy mit is nézünk. Ez zseniális. Nézzétek! A hajókat szóban az a minuszkat a végén két dolgot is elárul. Először is, hogy több hajó van, másodszor pedig, hogy ezekek nézzük. Ez a híres tárgyrag. A másik a vízen. Az n-rag pedig azt jelenti, hogy on. Tehát a ragokból mindent megtudunk, mit nézünk és hol van. Nagyon hatékony. És jöjjön is Anna következő mondata. Fényképet készítek a parlamentről. Itt is a tárgy lesz a főszereplő, de egy pici csavarral. Látjátok? Fényképet. A tő a végén megint csak a tárgyrag, pont mint az előbb, ez jelöli, hogy mit készít.
A másik érdekesség a parlamentről. Ez a ről rag itt azt jelenti, hogy off vagy about, tehát a parlament a fotó témája. A következő lépés a tervben. Leülünk egy hangulatos teraszra. Na, a nagy kérdés. Hova? A válasz, mint mindig, a szó végén van. Itt van megint a kedvencünk, az ünk végződés a leülünkben. Ez ugye azt jelenti mi. We sit down. És a lényeg teraszra. A rarag azt a mozgást fejezi ki, amikor valaminek a felületére érkezünk. Angolul ez az onto. Tehát nem a teraszhoz mennek, hanem rá, a felületére fognak leülni. És elérkeztünk a párbeszéd utolsó mondatához. Egy hideg üdítőt iszunk közösen. A kérdés egyszerű. Mit isznak? És a megoldás, ahogy már biztos sejtitek, a szó végén van. Üdítőt. A tárgyrag ismét jelzi, hogy mi a cselekvés tárgya. És persze az iszunkban ott az unk, ami megerősíti, hogy ezt mi csináljuk. Fantasztikus, ezzel a párbeszédet ki is elemeztük. Szuper munka volt! Most, hogy minden mondatot megnéztünk, fókuszáljunk egy kicsit a mai lecke egyik legfontosabb ragjára, a val-verre. Egyszerű a jelentése, with. De miért van két változata? Na, ez a magyar nyelv egyik legszebb tulajdonsága, a magánhangzó harmónia. De ne ijedjetek meg, a neve bonyolultabb, mint maga a szabály, mutatom is. Nézzétek csak! A szabály a következő. Ha egy szóban mély magánhangzók vannak, mint az a, o, u, akkor a val formát használjuk, pont mint a példánkban, barátommal. Ha viszont a szóban magas magánhangzók vannak, mint az e, i, ö, ü, akkor a vel jön, például emberrel. Ugye? Az egész csak arról szól, hogy könnyebb és szebb legyen kiejteni. Rendben, lassan a végére érünk. Mielőtt azonban elköszönnénk, foglaljuk össze gyorsan, mit is tanultunk ma. Szóval, mik a legfontosabb útravalók mára? Először is a mínuszval vel rag azt jelenti, hogy with. Másodszor a magyarban a ragok, mint a hoz, ra vagy ről, rengeteget elárulnak az irányról és a helyről. És végül ne felejtsétek el az ige végét, az unk például mindig azt jelenti, hogy mi. És most ti jöttök. Itt az ideje, hogy használjátok, amit tanultatok. A kérdésem nagyon egyszerű. Kivel és mivel szeretsz sétálni? Próbáljátok megfogalmazni a választ a tanultak segítségével. Például mondhatjátok azt, hogy a kutyámmal szeretek sétálni, vagy akár a barátommal szeretek sétálni egy fagyival. Írjátok meg a válaszaitokat a kommentek közé. Nagyon köszönöm, hogy ma is velem tartottatok, találkozunk a következő leckében, sziasztok!